Ez most egy teljesen őszinte videó lesz Isztambulról. Nem biztos, hogy fog nektek tetszeni, de akkor is el fogjuk mondani a véleményünket, meg mindent, amit ott tapasztaltunk. Először is kezdjük azzal, hogy miért választottuk Isztambult a következő célpontunknak, mert nagyon kíváncsiak voltunk arra, hogy hogy készítik el ők azt az igazi török kebabot, és hát azt meg is tapasztaltuk. Ugye beszéltünk róla, hogy nincsen szósz, mert az nagyon hiányzott nekünk, de hát mindenkinek a tudatában kell, hogy legyen az, hogy amikor mondjuk egy étel elkerül egy másik országba, akkor az nem biztos, hogy olyan lesz, mint abban az országban, ahonnan származik. Tehát ez most egy ilyen kicsit el-európaiasított kebab, amit itt szoktunk enni ugye a szósszal, ami szájízünknek, és ezért voltak a sírások. De egyébként a legfinomabb kebabot, mint ahogy mondtuk, azt az utolsó helyen ettük meg. Nem a legjobb isztambuli helyen, hanem az utolsó helyen ettük. Neked mi a véleményed erről? Én is ugyanezt gondolom. Ugye ott, ahol a máj volt. Igen, nagyon finom volt. Vidéken? Ár-érték arányban verhetetlen volt a hely, úgyhogy ezt tényleg nagyon ajánljuk nektek, és ezért is mentünk el többek között vidékre. A másik oka, hát arról majd mindjárt mesélünk. 3 teljes napot töltöttünk el Isztambulban, és abból egyet pedig vidéken. És tudatosan nem mondtuk el nektek, úgy részletesen, hogy most akkor melyik étterembe mennyibe került a kaja, meg mennyibe került mondjuk a tömegközlekedés, vagy a repülő, mert úgy gondoltuk, hogy akkor majd ebben a videóban mindent összegzünk, és ide erre a szép kis papírra fel is van írva, hogy miket fizettünk. Kezdjük az étkezéssel, hogy első napon 13 eurót fizettünk, a második napon 30 eurót fizettünk, a harmadik napon 24 eurót fizettünk, a negyedik napon pedig 22 eurót fizettünk. És azt tudni kell rólunk, hogy általánosságban nem szoktunk ebédelni, hogyha ebédre eszünk valamit, akkor az valami gyümölcs vagy snackféleség, de azt ugye meg tudjuk szedni magunkat a reggelinél ilyenekkel, így erre nem költöttünk. Úgyhogy ezért. És ez az érdekes még ebben, hogy Isztambulnak a legjobb kebabozója az olcsóbb volt, mint ahol második napon ettünk, ugye a belvárosba, a tetőteraszon, mert az egy nagyon turistás hely, ugye mondtam, hogy az 30 euró volt, a legjobb hely pedig 24. Legalábbis az értékelések alapján. Amúgy szaftosságra a hús ott a tetőteraszon jó volt, ugye én ezt a fokhagymás tejfölös szószban ettem. A hús állagát tekintve tényleg a legjobb volt az isztambuli Sojmár városrészben. Úgyhogy az ott volt. És összességében a legjobbat pedig vidéken ettük szerintem, hogyha úgy nézzük árérték arányban, ízre, meg úgy általánosságra, kiszolgálásra, mindenre, szerintem az volt a legkorrektebb. Aztán nézzük meg, hogy mennyibe került a szállásunk. 43 euró szor 4, vagyis 172 euró volt a szállásunk, és akkor ugye béreltünk autót is. Egy napra. Az autóbérlésünk az 42 euróba került, plusz az autópályadíj, ami 16, és a tankolás az 38. A 16 az azért lett magasabb, mert mi nem akartunk tökölni, nem akartunk kerülni, hanem a lehető leggyorsabb utat választottunk, és átmentünk a lehető legdrágább hídon, ami Törökországban van. És hogyha jól tudom, akkor az olyan 10 euró volt körülbelül, tehát sokkal drágább volt egy ilyen nyomorult hídon átmenni, mint Isztambulból eljutni ugye Edirnébe. Igen, és amúgy, ha jól emlékszem, hogy jól olvastam, akkor Ázsiából Európába, tehát az az irány fizetős általában az alagutat kivéve.
A tömegközlekedésre 14 eurót fizettünk így összességében, de hát ahhoz is hozzá kell tennünk, hogy nagyon sokat gyalogoltunk közben, mert nyilván, hogy látni szerettünk volna sok mindent Isztambulból, és hát hogy teheti meg ezt az ember, hogyha sokat gyalogol, és akkor így minden kis apróságot megnéz. Vagy villamosozik, úgyis azért elég sokat lehetett látni, és az első este, amikor mentünk villamossal, ahhoz annyira jó momentum volt, amikor felszállt a gitáros csávó, és akkor ott tök jó hangulatot kerekített oda a villamosra, és senki nem mondta, hogy fúj, meg nem jó, meg hanem úgy örültek neki az emberek. Mi turistákként örültünk, de a helyiek egyáltalán nem foglalkoztak vele. És ugye a repülőjegy az pedig 38 euró per fő per irány volt, így sikerült ezt most nekünk kihozni, odafele ugye az EasyJet-tel mentünk, ahol amúgy a kézi kis carry-on méretű kis kézipodgyász is benne lett volna a háttáskán felül, viszont visszafele a Pegasussal jöttünk, ott meg nem volt benne, és akkor ezért úgy döntöttünk, hogy megyünk egy kis hátizsákkal, és akkor nem fogunk ilyen mindenféle bőröndöket vinni magunkkal. Igen, és hát az is hozzátartozik az igazsághoz, hogy nekünk megvannak fixen a szabadnapjaink, a szabadságaink, és mindig ahhoz kell igazítanunk, és ahhoz kell találnunk mindig egy megfelelő repülőjáratot, repülőjegy árat, és hát igen, ez nem mindig sikerül sajnos, ez a hátulütője, hogyha az ember nem ilyen flexi, vagy hát dolgozik. Úgyhogy ezt is hozzá kell tenni. Meg hát sokszor mi, amikor mondjuk nyilván ennél lehetne olcsóbb a szállás, de amikor mi elmegyünk egy szállásra, akkor úgy vagyunk vele, hogy akkor legyen kényelmes, akkor ne külön legyen a WC, a fürdőszoba, ne hálókabinba aludjunk. Na hát, meg ne kapszula hotelba. Meg ne koszos legyen, ja. Az is azért elvárásunk, hogy tiszta legyen a szállás. Hát ilyen igényeink vannak. Igen, és itt is így próbáltunk amúgy választani, amúgy papíron egy 5 csillagos szállodát foglaltunk le. Igen, papíron. És akkor most, hogy így hozzákössem a többi dolgot, akkor beszéljünk a rossz dolgokról, amik történtek velünk, és akkor arról is fogunk beszélni nem sokára, hogy milyen átverések vannak Isztambulban, hiszen rengeteg van. Kezd el valamivel, kíváncsi vagyok, hogy te mivel kezdenéd, melyik átveréssel? Szóval akkor legyen a szálloda, ha már belekezdtünk, ugye 43 eurót fizettünk éjszakánként, és papíron ugye 5 csillag volt, ami a valóságnak inkább ilyen 3, nagyon jó indulott, a 4-nek felállt volna meg. A reggeli bőséges volt, bár volt itt az egyik reggelen, amikor lehetett látni, hogy konkrétan zöld színű volt a párizsi, és romlott volt. Amúgy ezen kívül tényleg, ahogy írtátok már többen is, hogy bőséges volt a reggelválaszték, mindenki talál magának megfelelő minőségű és megfelelő ízű kaját. Mi is így voltunk ezzel. Jó, persze mindig, hogyha akarsz, akkor találsz problémát, nem volt vele gond. Megreggeliztünk, elhoztuk a kis gyümölcsünket, és akkor útnak indultunk. Szóval miért mondtuk azt, hogy papíron 5 csillag és amúgy maximum nagyon jó indulattal 4, hát azért, mert amúgy a folyosón voltak ilyen fura matricák ráragasztva az ajtóra. Na most ez a matrica ugye az első nyitásnál ugye ez leválik, vagy lelóg. Na most az a matrica a mi ajtónkon végig ott lógott, egyszer nem vitte el a takarítónő. Szóval egyetlen pozitívuma volt ennek az egésznek ott, hogy mindig akasztottak friss vizet az ajtónkra, szóval a vizet mondjuk nem kellett vennünk. Amúgy nem is az lett volna a legnagyobb összeg. Aztán ugye valami oknál fogva ott a folyosón az ajtónk elé került papírzsebkendő, egy nap fölvettük. Aztán oda került mindenféle ilyen szemét, nem tudjuk, hogy miért, lehet, hogy ahogy kiürítették a kukát, más szobákból leesett, ugye elég sötét volt a folyosón, és aztán valahogy, hogy nem, mindig ott maradt az ajtónk előtt valami szemét, és mi meguntuk ezt, hogy majd basszus, hát nem mit takarítsuk már a folyosót, és erre ezt úgy gondoljuk, hogy ez a tisztasághoz hozzátartozik. Szóval nem volt a szoba se teljesen tiszta, amikor megérkeztünk, mert találtunk penészt is, illetve ugye a hűtő sem működött megfelelően, az is rozsdás volt, stb. Ezt jeleztük, és akkor nem csináltak semmit amúgy, de mindegy. És ugye eljöttünk, megírtuk a kis értékelésenket a Bookingnak, illetve a Bookingon keresztül, és ugye miért is történt az? Azért, mert a kicsekkoláskor meg se kérdezték, hogy milyen volt, amikor bementünk bármikor a szállodába, a lobbyba, vagy akárhova,
csak néztek ránk. A folyosón, ha találkoztál valakivel, csak néztek rád. Hát ismerjük. És a személyzet olyan volt, hogy így mi végigmentünk a folyosón, és jött szembe veled, és neked jött. Tehát aki az ott dolgozó, vagy leválazott. A Mercit konkrétan leválaszták egyszer a folyosón, úgyhogy hát mondjuk ez annyira nem 5 csillag, mondjuk úgy. Tehát ezt még egy kempingbe se tűrsz el, nem, hogy egy 5 csillagban, na mindegy, nem is ez a lényeg, és hogy nem kérdezték meg, és akkor emlékszem, hogy tök sokáig ott álltunk a kicsekkoláskor, mert közben a recepciósnak trécselni valója akadt. A recepciósnak trécselni valója akadt a taxisofőrrel, meg a kutyafüle tudja kivel, és akkor, és akkor még lecsekkolták azt is, hogy fogyasztottunk valamit a bárból, vagy sem. Nem fogyasztottunk, 10 percig ott álltunk, mint valami ilyen bűnözők, és akkor végül is eljöttünk. És ezért gondoltuk, hogy akkor leírjuk. És akkor már hazajöttünk, ültem egyik nap a fotelbe, gondolkoztam, hogy hú, hát milyen rossz élményeink voltak, és hát ezt nem tudom megosztani senkivel. És eszembe jutott, hogy de mégis meg tudom osztani, mert akkor meg fogom osztani a Bookingon ezeket a gondolataimat, hogy az, aki legközelebb oda megy, a mi tapasztalataink által egy reális képet kaphasson a hotelről és a szolgáltatásairól. És akkor ezt sokszor meg szoktam tenni amúgy, hogyha egy hotelnál vagyunk, akkor is, ha rossz, akkor is, ha jó, természetesen, hogy azt is megosztom mindenkivel. De most ez egy nagyon-nagyon rossz értékelést kapott tőlünk. Azt hiszem, hogy 2 csillagra értékeltük, és utána pedig jött a WhatsApp üzenet, hogy hát szeretnénk, hogyha ezt az üzenetet kijavítanánk, megkértek rá minket, felajánlották, hogy egy ingyen éjszakát, hogy ott aludhatunk, reptéri transfert, mondtuk, hogy mi már nem megyünk, és nem is fogunk visszamenni valószínűleg Isztambulba, de azt mondták, hogy akkor is ők szeretnének egy családtagunknak, vagy valakinek, és akkor végül is azt mondtuk, hogy ha mindenképpen szeretnének felajánlani valamit, akkor adjanak vissza a szállás árából. Azt mondták, azt nem lehet. Úgyhogy végül belementünk és elfogadtuk ezt az ajánlatot, hogy akkor egy éjszaka gondoltuk, hogy akkor hát, ha megy valamelyik családtag majd, és fel tudjuk neki ajánlani. Van egy valami családtag, akit meg akarunk büntetni. Akkor eleget tettünk a kívánságnak, kijavítottuk az értékelést egy picivel jobbra, és nem írtuk le olyan részletesen, hogy mik történtek velünk. Aztán megint jön az üzenet, hogy hát azt szerettük volna, hogyha véglegesen kitöröljük az üzenetet, nem pedig átjavítjuk, úgyhogy most ők visszavonják ezt az ajánlatukat, hogy nem kapunk ingyen éjszakát, se reptéri transfert, és 2 kollégájukat lehet, hogy ki fogják rúgni emiatt az értékelés miatt. Vagy legalábbis megfenyítik őket. Igen, de ezzel zsaroltak. Ez egy zsarolás volt nyilvánvalóan, tehát nem akartak ők senkit kirúgni, csak nem akarták, hogy a szálloda presztízst veszítsen, ami kommentünk miatt. Nem is presztízst, hanem igazából nem nagyon találtunk mi se negatív értékelést, és akkor rájöttünk, hogy valószínűleg azért, mert ha bárki negatív értékelést ír, akkor az privátba elkezdik zaklatni. Valószínűleg. Gáz. Úgyhogy nekünk ebből így elegünk lett, hogy így üzlengetünk a szállodával, és akkor igazából meg akarják változtatni a véleményünket azáltal, hogy felajánlották az ingyen éjszakát. Megírtuk a Bookingnak mindezt, ami történt velünk, és akkor felvettük a kapcsolatot, és ezt ne felejtsétek el, ezt nagyon jól jegyezzétek meg, ha bármilyen szálláson vagytok, akkor csináljatok fotókat, dokumentáljátok, hogy mi nem tetszett nektek, tehát írjátok, jegyzeteljetek, hogyha valami ilyen van, mert ez volt az adó a kezünkben, és tényleg bizonyítani tudtuk az igazunkat, hogy ez valóban így volt, ott volt a szemét, ott volt a penész, a hűtőben a rozsda. Sőt, a WhatsApp üzeneteket is átküldtük nekik, hogy igen, lássák, hogy fenyegettek, ugye angolul folyt a kommunikáció, és még ők kértek tőlünk elnézést. Szóval utána mindezeknek a lezárásaképpen visszakaptuk a szállodától
több mint a fele összeget, amit kifizettünk érte, úgyhogy mondhatjuk, hogy ez egy jó deal volt, de igazából nem erre ment ki a játék, csak mi szeretünk kiállni azért a saját igazunkért úgy általánosságban, hogyha van hozzá kedvünk is. Úgyhogy ez volt az első rész, a második ugye a bazárba, hogy a bazárba nagyon kell figyelni, mert nagyon sok magyar vagy, össze-vissza gyűröm, úgyhogy leteszem, szóval nagyon sok magyar megy a bazárba, Törökországba, Isztambulba, és ez biznisz a törököknek, tehát megtanultak egy pár szót magyarul, mert tudják, hogyha mondjuk úgy adják elő magukat, hogy hát én Magyarországról jöttem, vagy én tudok ott magyarul. éltem, vagy én tudok magyarul, hát akkor ez a magyarnak nagyon tetszik, nagyon örül neki, hogy a saját anyanyelvén tud egy idegen országba beszélni, és akkor nyilván bemegy oda a kis bazárba, körülnéz, és akkor jön az a presszió, hogy hát akkor ha már ott vagy, akkor vegyél is valamit, és akkor nem tudsz kikerülni ebből úgy mész ki. Ja. abból a közegből, hogyha nem vagy elég határozott, nem tudsz kikerülni, ez egy ilyen pszichológiai nyomás igazából. Hát hogy ugye kérdezik, hogy honnan jöttél, mondod, hogy Magyarisztánból, és akkor hű, meg há, és akkor benne is vagy a csapdába. Az a lényeg, hogy sehova nem menjetek be úgy, hogy nem vagytok céltudatosak, hogy nem akartok venni semmit, csak is akkor menjetek be egy bazárba, hogyha tudjátok, hogy ez nekem tetszett, ezt én meg akarom venni, és akkor lehet alkudozni. De még hogyha alkudtok is, és mondanak egy árat, ami nektek nem tetszik, akkor menjetek tovább, mert lehet, hogy a következő helyen meg fogjátok találni azt az árat, ami nektek tetszik. Úgyhogy igen, ez a bazár élet, ez nem egyszerű, és ott nagyon rafináltak az emberek, nagyon résen kell lenni. Úgyhogy igen, ti is legyetek résen. Tudom, hogy ez nehéz, mert nekünk is azért sokszor nehéz volt. Akkor most jön a harmadik történés, ami velünk történt az autóbérlésnél. Hogy ugye az volt az első trükk, hogy nem lehet 3 napnál kevesebb időre bérelni, aztán végül mégiscsak lehetett, mégiscsak találtunk olyan helyet, de egyébként a Sixt-nél is lehetett volna, hogyha lefoglaljuk online. Csak mivel mi telefonon hívtuk fel, mivel online már nem volt elérhető autó, ezért azt mondták, hogy 3 napot ki kell fizetni, és akkor úgy adják oda. Na mindegy, akkor lefoglaltunk egy autót, azt meséltük nektek, hogy mi volt. Tessék, de nagyon nevetsz, akkor meséld el az első részt. Azon röhögök, csak ez az egész az annyira vicces, hogy elmentünk 5 napra, abból 2 utaztunk, elmentünk Isztambulba, és ennyi minden történt velünk, szóval ez vicc. Fölvették velünk a kapcsolatot, már amikor mentünk a Sabiha Gökçen repülőtérre, hogy az Isztambulin van autó, a másikon már nincs, de hogyha akarjuk, hogy odahozzák, stb., akkor még egy 100-as, stb. Fizessünk ki. Mondtuk, hogy nem, lefoglaltuk a másikat, sorba álltunk, vártunk mennyit, fél órát vagy órát. Hát elfogyott a reptéren az autó, ki kell, hogy vigyenek minket a külső irodához. Oké, jó, jön egy kis transfer, értünk, kivisz minket, és akkor majd a visszafele a repülőtéren adjuk le. Elvittük az autót üres tankkal, ugye erről is beszéltünk nektek a videóban. Egy vicc az egész tényleg, tehát ez egy kabaré. Igen, mert úgy volt, hogy mikor beültünk az autóba, akkor 30 kilométert mutatott, de amint ugye gázt adott a Tomi, már ilyen kis trigulák voltak, hogy üres a tankunk. Igen, utána visszaugrott 20 kilométerre, mert izzén mentünk, eco módba, meg a kutyafüle tudja, hogy a 3 hengerből csak 2 működött, mit tudom én, és akkor utána megint kis trigulázódott, és akkor hát így, már hogy nem így löktük az autót így belülről. Hát egy idegen autóba ültünk bele, hát nem tudjuk, hogy mennyit megy el, meg hogy megy el, ha annyit jelez. Nem. Tehát, hogy mind régen is ugye voltak ezek a régebbi kocsik, és akkor így össze-vissza mutatta a üzemanyag szintet. Na mindegy. De hát ilyet még az életben nem tapasztaltunk, pedig már jó pár helyen béreltünk autót, ugye jó pár országban, a cég sem mondom, hogy mindig ugyanaz volt, de hát ilyet még nem tapasztaltunk, hogy egy full üres tankkal adják oda. Tehát nyilván ez is arra ment ki, hogy gondolták, hogy majd te biztosan
többel viszed vissza az autót, több üzemanyaggal, mint amennyivel elhoztad. Ja. És ez is egy ilyen üzletpolitikai jellegű dolog, úgyhogy ez volt, de minden esetre nagyon izgultunk, hogy odaérünk-e a benzinkúthoz, vagy nem, de viszont hát szerencsére sikerünk volt. És akkor utána sikeresen odaértünk, ugye, de előtte ugye kivittek minket a reptérre, akkor még nem is sejtettük, hogy amikor majd visszavisszük az autót, és leadjuk a reptéren, hogy majd utána kiállítanak nekünk egy számlát napokkal később, hogy hát mi nem is ott vettük föl az autót, drop-off fee. És akkor jött az e-mailezgetés, meg stb. Ja, és azt hozzáteszem, hogy amikor átvettük a kocsit, az a kis pöcök antenna le volt már törve. És amikor visszavittük, akkor az volt a szerencsém, hogy körbe videóztam az autót, mert a faszi nem akarta elhinni, hogy nem mi törtük le. Szóval annyira gusztustalan dolgokba kötöttek bele, vagy akartak minket lehúzni, hogy úristen, tényleg. 3 héten keresztül folyt a levelezés, de már nem velük, mert ők az első 2 e-mailre válaszoltak csak. Fel kellett venni az autóbérlős cég közvetítővel a kapcsolatot, plusz a valamilyen turista hivatallal, ugye ott Törökországban, és akkor ő általuk, vagy az ő segítségük miatt, meg mivel megvoltak a felvételek, amiket odaírtuk, hogy hát aranyat érnek. Szóval így 3 hét levelezés után végül sikerült azt elérni, hogy visszautalják azt az összeget, amit jogtalanul vettek el tőlünk. És akkor még a többiről ne is beszéljünk, hogy nem volt ugye ablakmosó folyadék az autóban például, meg hát azt is, hát meg nyilván később vettük át az autót, nem a mi hibánkból, hanem hogy ott álltunk sorba körülbelül 3-4 órát. Úgyhogy ezekről ne is beszéljünk. És akkor jöjjön még néhány trükk, amivel a bazárba vagy városnézés közepette próbálkoznak, hogy átverjenek téged. Fényképet akarnak veled vagy rólad készíteni, akár egy állattal, vagy valami tárgyal. Ugye ezt mi is tapasztaltuk, hogy akár mikor így ránéztünk valamire, vagy fotóztuk, vagy videóztuk, akkor már rögtön hívtak, hogy menjünk be, meg hogy ez pénzbe kerül, meg nincs fotó, nincs videó, stb. Fizessél. Ilyennel is próbálkoznak, akkor próbálkoznak ár nélküli étlapokkal az éttermek, illetve a bárok, és akkor jaj, vedd meg, olcsó, nem sok, stb. Rendelt ki nyugodtan, és akkor a végén meg egy olyan összeget kapsz az étterembe vagy a bárba, amit nem szégyelnek tőled elkérni. És akkor legyen még egy ilyen nagyon hétköznapi példa, az olyan, hogy amikor így mész a bazárba vagy az utcán, és elejt melletted a cipőtisztító egy kefét, te fölveszed neki, és amiért fölvetted, meg kedves voltál, ezért ő ingyen felajánl neked egy cipőtisztítást, mi papucsba voltunk, úgyhogy ez velünk nem fordulhatott elő, és akkor szépen megtisztítják neked a cipődet, azt hiszed, hogy ingyen volt, de közben nem, és akkor átmegy erőszakosságba a pénzkunyerálás. És így összességében nézve nekünk nagyon tetszett Törökország, nagyon tetszett Isztambul, gyönyörűek voltak az épületek, az ételekre is azt tudom mondani, hogy jó ízűek voltak, viszont ez a túlzott erőszakosság nekünk nem tetszik, vagy nem tetszett, úgyhogy én azt mondom, hogy ha csak nem mondjuk egy műtétre megyünk vissza, vagy hajbeültetésre, szerintem nem fogunk visszatérni akkor Isztambulba, mert egyáltalán nem nyerte el a tetszésünket. Se az, hogy az emberek így lögdösödnek az utcán, tehát nem tudnak félreállni, sokszor nem is volt egy mosoly sem az arcukon, tehát ezzel így nem tudunk azonosulni. Viszont, hogy valami jót is mondjuk, mert nyilván, hogy ez Isztambul, tehát vegyük azért tehát tegyük 2 részre a dolgokat, igen. Hogy a fő, hogy a nagyváros és a vidék. A vidék viszont ezzel szemben szerintem más. Nyilván ott is vannak átverések, de ezt sokkal kellemesebben érzi magát az ember turistaként, mert jobbak az árak, kedvesebbek az emberek. Mosolyognak? Így van, mosolyognak, tehát vidékre mindenképpen visszamennénk, mert szerintünk azok a törökök, akikkel mondjuk itt Németországban találkozunk, ők szerintünk
vidékiek, mert ők mind nagyon kedvesek. Szóval összességében tényleg azt tudom mondani, hogy vidékre mindenképpen visszamennénk, mert az egy nagyon szimpatikus arca volt számunkra Törökországnak. És írjátok meg nekünk a tapasztalataitokat, a véleményeteket, és akkor most jöjjön a sorsolás, mert ugye vettünk, magunknak amúgy nem vettünk fűszereket, mert mi úgy gondoljuk, hogy minden van, mindent meg tudunk venni itt is, viszont egyik csatornatagunknak most kisorsoljuk, hogy ki lesz az, és akkor majd neki fogjuk elküldeni a nyereményt. Köszönöm, Irénke! Igen, megnyitom a szavazást. Nézzük, itt vannak a nevek. Ugye mindig mondtuk nektek, hogy megéri csatornatagnak lenni, kérem szépen, hiszen szebbnél szebb és jobbnál jobb dolgokat tudtok tőlünk nyerni. Hát a nyeremény, meg előbb meg lehet nézni a videókat, meg ugye mindig készítünk a csatornatagoknak külön videót, hogyha kíváncsiak vagytok a dolgokra bővebben, akkor ott meg tudjátok nézni. A szerencsés nyertes pedig Alexandra Lencsés. Gratulálunk! Pergés és taps! Írj majd nekünk egy üzenetet, hogy hova küldjük el az ajándékcsomagot. A következő videóban valószínűleg jövünk, ahogy behoztok magunkat a dél-afrikai értékelő beszédünkkel, az utazás értékelő beszédünkkel, és az OTI tervvel, az árakkal, és a tapasztalatokkal, az emlékeinkkel, meg mindennel. Jó kis felidézés lesz amúgy. Így van, és utána pedig jövünk egy kis olasz kalanddal, azután pedig, hát azt még nem tudjuk, de hogyha van ötletetek, akkor azt is írjátok meg nekünk ide kommentbe, hiszen mindig nyitottak vagyunk rá. A kempinges videó az már tervben van, hogy megmutassuk nektek, hogy milyen itt Svájcban egy kemping, úgyhogy tartsatok velünk, legközelebb találkozunk. Kolompoljatok és iratkozzatok fel, legyetek csatornatagok és a Discordon se felejtkezzetek meg. Sziasztok! Ciao, ciao.